There's that story of Brihad Bhagavatamritam. Van egy történet a Brihad Bhagavatamritában. Where Gopa Kumára, he tells that Brahman the story of how he went back to Krishna. Amikor Gopa Kumára egy brahmannak elmeséli, hogy hogyan ment vissza Krishnához. You've all heard that story? Hallottátok ezt a történetet? To one degree or another you've heard valamilyen something about szinten that story. ismeritek. So, he's telling the Brahman how he chanted the mantra his guru gave him. Elmondta ennek a brahmanának, hogy hogyan vibrált azt a mantrát, amit a gurujától kapott. And then after some yugas, he went to Vrindavan. És aztán egy pár yuga után Vrindavanba ment. It's not that everything that he did happened in 1 or 2 days. Ez nem úgy történt, hogy minden 1-2 nap alatt megtörtént. You know, it may have gone on for yugas that he was chanting that mantra. Lehet, hogy yugákig tartott, hogy vibrált ezt a mantrát. He was doing the sadhana that had been given to him by his guru. Ő végezte azt a szadanát, amit a guruja adott neki. And finally he went to Vrindavan. És aztán végül elment Vrindavanba. And we know that, you know, he went to Nanda Bhavan. És aztán elment Nanda Bhavanba. And he was waiting until the evening time. Ott várt estig. And all the cows were coming home. És akkor jöttek a tehének haza. And he was like looking for Krishna. És ott kereste Krishnát. Now you can imagine he has been in the material world since immemorial time. Képzeljétek csak el, hogy időtlen idők óta az anyagi világban volt. And here he is, just waiting for Shamsundar to come home. És most itt van, és várja Shamsundart, hogy hazajöjjön. And there's hundreds and thousands of cows coming. És jön 100 000-ével jönnek a tehenek. And hundreds and thousands of cowherd boys. 100 000-ével jönnek a tehénpásztorfiúk. And a lot of dust from all of their feet. És a lábuk egy hatalmas porfelhőt And he's vart. just like looking. És csak néz, keres. And finally he sees Shamsundar. Aztán hirtelen megpillantja Shamsundart. And as soon as Shamsundar sees him, what does Shamsundar do? És amikor Shamsundar meglátja őt, mit csinál? He goes, És akkor azt mondja, fölkirály, Balaram, ott van. it's the one that went away a long time ago. Ő az, aki olyan régen elment már. He's come back. Visszajött. And then Krishna just runs and he grabs Gopa Kumara. És Krishna csak rohan és megöleli Gopa And Kumát. throws his arms around him and just starts hugging him. És nagyon szorosan magához öleli. And then they're in so much ecstasy they both fall unconscious on the ground. És aztán olyan extázisba esznek, hogy mind a ketten leesnek a földre. And then Mother Yasoda starts freaking out. És akkor Yasoda meg teljesen kibukik. She goes, ah! A demon! A demon got Shamsundar! Egy démon meg... And then, you know, Balaram, he starts going, Ez Balaram. he goes, my mother's so stupid. A mamám milyen buta. You know, she thinks a demon could, you know, get Shamsundar. Azt hiszi, hogy csak egy démon csak így megfoghatja Shamsundart. But they're so deep in ecstasy that Shamsundar doesn't move. De olyan mélyen extázisba estek, hogy Shamsundar meg sem moccan. You know, Shamsundar is in ecstasy from meeting his long lost servant. Shamsundar nagy extázisban van attól, hogy egy régen elveszített szolgáját megtalálta. He doesn't move. Meg se tud mozdulni. And then Balaram starts going, maybe it was a demon. Talán mégis egy démon volt. And then finally the Gopa Kumara, he gets up, and then finally the Shamsundar, he gets up. Aztán végül Gopa Kumár feláll, és Shamsundar is feláll. And then Shamsundar is just holding him and looking in his face. És Shamsundar csak tartja, és csak nézi az arcát. And he says, I know everything that you underwent. És azt mondja, tudok mindenről, amin keresztül mentél. I know how you suffered in Somogy Vamos. Nagyon jól tudom, mennyit szenvedtél Somogy Vámoson. In the freezing winters and the burning summers. A téli hidegben és a nyári hőségben. You know, I know all of the austerity that you underwent in the kitchen. Tudom az összes szenvedést, amin keresztül mentél a konyhában. I know how you didn't engage in sense gratification. Tudom, hogy egyáltalán nem végeztél semmi érzékkielégítést. Even though you were a young Hungarian guy, you kept your eyes away from the girls. Na, egy fiatal magyar fiú voltam, mégis elfordítottad a szemed a lányokról. I understand all those things. Megértem mindet. He says, I loved you so much Annyira szerettek,
that I even came into the world and I appeared as your guru to give you instructions how you could come back to me. Hogy leszálltam az anyagi világba, és elküldtem hozzád a gurudat, hogy utasítson téged, hogy visszagyere hozzám. Therefore you'll never go back, you're going to stay here with me. Éppen ezért nem mész vissza soha, itt maradsz velem. So then what are you going to tell him? Akkor mit mondasz neki? No, sir. You know, I have a return ticket for in 3 days. I have to go. Van egy 3 nap múlva van egy visszajegyem, vissza kell mennem. And then, you know, Gopa Kumara, he goes on telling his story to that Brahmin. És aztán Gopa Kumara folytatja a történetét, meséli ennek a brahmanának. And the Brahmin is just like... És a brahmanán csak tátja a száját. And he tells the Brahmin, he says, then after some days, this guy came from Mathura on a chariot. És aztán mondja, folytatja ennek a brahmanának. És aztán jött ez a fickó Mathurából a szekerével. And he took Krishna and Balaram and he put him on the chariot. És elvitte Krisnát és Balarámot, felültette a And then szekerével. everyone in Vrindavan, they got really, really sad. És aztán Vrindavanban mindenki nagyon szomorú lett. And they took Krishna and Balaram to Mathura. Elvitték Krisnát és Balarámot Mathurába. And then the Brahmin, he asks Gopa Kumara. És aztán a brahmana megkérdezte Gopa Kumárt. He says, well, when Krishna went to Mathura, did you go also? Amikor Krisna elment Mathurába, te is vele mentél? He said, no. Azt mondja, nem. He says, well, why not? Miért nem? He says, because Vrindavan is such a place. We love it so much that even if Krishna is not here, we stay in Vrindavan. Mert Vrindavan olyan csodálatos hely, annyira szeretjük, hogy még hogyha Krishna el is megy, mi itt maradunk. So that's a little more bewildering. Ez még egy kicsit jobban megzavarhat, ha lehet. The depth of their love for Brajadam. Az ő szeretetüknek a Brajadam iránt. Brajadam and Sri Krishna are non-different. Brajadam és Sri Krishna nem különböznek egymástól. And then he said, and then after some days, the chariot came back. És aztán folytatta, egy pár nap múlva visszajött a szekér. And Krishna and Balaram were on the chariot. És Krishna és Balaram ott voltak a and they came szekéren. back to Vrindavan. Visszajöttek Vrindavanba. See, so that's the way that pastime it takes place in Goloka Vrindavan. Azt mondja, így van ez a Keftar és Goloka Vrindavan. They go, and they come back, and then they go again, and they come back. Elmennek, visszajönnek, elmennek, visszajönnek. But then what was the entire scenario? De mi volt az egész színpad? The scenario was that Gopa Kumara was in Vrindavan sitting by the side of Govardhan Hill explaining this whole situation to the Brahmin. Gopa Kumara ott ült a Govardhan hegy lábainál, és ennek a brahmanának magyarázta ezt a történetet. And the Brahmin looked at him and he said, well, if you love Vrindavan so much, if you love, Vrindavan so much and so forth and so on, what are you doing here? És akkor a brahmin ránézett és megkérdezte, de hogyha ennyire szereted Vrindavant, ilyen mély szereteted van, akkor mit keresel itt? You're supposed to be back there with Krishna. What are you doing here? Ott kéne lenned Krishnával, mit csinálsz te itt? And then he looked at me, he said, no, you don't understand. És aztán azt mondta, nem, te ezt nem érted. He said, this place and that place are non-different. Ez a hely és az a hely nem különböznek. You see. So, that was just to confuse the situation a little bit more. Ez csak azért volt, hogy még egy kicsit jobban összezavarjuk. Our desire should be Krishna's desire. A mi vágyunknak Krishna vágyának kell lennie. You see. If Krishna wants us to go to him, we will go to him. Ha Krishna azt akar, hogy menjünk hozzá, akkor megyünk. If Krishna wishes that we will stay here, we will stay here. Ha Krishna azt akar, hogy itt maradjunk, akkor itt maradjunk. We have no independent desire. Nincs független vágyunk. If Krishna wants, he can crush us by his embrace. Ha Krishna akarja, akkor összetörhet bennünket, vagy megölelhet. If Krishna wants, he can break our hearts by never showing himself to us. Ha ő akarja, akkor összetörheti a szívünket ezzel, hogy soha nem jelenik meg előttünk. After all, he's just an undependable young boy. Mert végső soron ki ő csak egy független fiatal fiú. Who's always running around Vrindavan chasing after girls. Aki mindig csak Vrindavanba szaladgál a lányok után. He said, but despite what he is, de annak ellenére, amilyen, we will never give up his service. De annak ellenére sohasem fogjuk feladni a szolgálatát. That's the final instruction. Ez a végső utasítás. That's the final instruction that Lord Chaitanya gives. Ez az a végső utasítás, amit az Úr Chaitanya ad. So we may be here, and that instruction may be there. Lehet, hogy mi itt vagyunk, és ez az utasítás ott van. But that instruction is our guiding light. De ez az utasítás, ami vezérfonalunk. And we will make every sacrifice
in our present position so that we can attain that position. És minden áldozatot meg kell tennünk ahhoz, hogy eljussunk ebből a helyzetből abba a helyzetbe. Okay, we'll stop here. Thank you very much. Sríla Prabhupáda ki, Shri Radha Shyam Sundar ki, Gaur Nataraj ki, Govardhan Lal ki, Nitai Gaur Premanandi Bo. Govinda Maharaj ki jai.